Nagyi egyedül élt, a nagypapa már meghalt. Úgyhogy körülbelül 5 éve volt özvegy, mink voltunk nekik a gyerekek, meg az unokák csak. Lajoskának hívták a cicáját, a cica gyönyörű, szép mintázattal rendelkezett, és kicsi korától a nagymama zsebébe lakott, úgy nőtt föl, hogy valósággal a mamája ott hagyta, amíg elment vadászni egy kicsit a nagymamánál megőrzésre, és a cica szabályszerűen megsiratta a nagymamát. És a Lajos bömbölt, jöttek könnyek szeméből, én még ilyet macskánál nem láttam sose. Ti pedig kicsik voltatok, és összeszedtétek a kertbe az összes színes virágot, mivel hajnali 4-től délután 1 óráig nem vitték el a halottat, a letakart lepedő volt telestel a kert összes színes virágával. A virágoknak csak a szírmait azt szedtétek le, és azzal volt betakarva a halott. Akkor szörnyű hangja van, annyira üres és annyira kong, amikor úgy elvisznek valakit. Kitombolt a nyár, 7. hó 8-a volt. A nyár az gyakorlatilag mindent beladott, amit egy nyári hónapban bele lehet adni. Felhő nem volt az égen, hőség volt, tikkadság. A nyárnak egy annyira gusztustalan meleg időszaka volt, hogy perzselt és égetett, amikor ez mint a jégcsap úgy jött az ember szívére, hogy ő elment.
7 darab. 2270 lesz. De boldog ember leszel, azt látom, hogy mindig nevetni fogsz, és mindig örülsz minden napnak. Örülsz a napfelkeltének, örülsz a napjutának, boldog ember leszel, látszik az egész fizibiskádon. Megelégedett kis nyúl vagy.